Hello! Otto! Köszönöm. Nem kell lenni taps. Jó, felvettem a fejemet, ez a fejes. Amiért ez kilőttél, ezért most én is kilőlek. Nem is tudsz. Dehogy nem. Úgy béna vagyok. Ja. Na, azt mondom, fáj gyorsan. És aztán miket énekel. Mi? Mint rám szoktad nézni? Nem. Te hú, te! Videós, mondtam, hogy ne telepítsd rá. Az előbb itt Messze. láttalak. Minden gyökőre. Hol lehet akkor a bomba? Na de mondtam, hogy ne sniper, vagy a 10 sniperezzük egymást. Szóval tette le. A helyre. Bum. Na, ne tedd le többször. Ok. Tudod miért raktam le? Mert... Mert megöltél. Hát az... Túl egyszerű előni téged. Kempelhetnék itt, vagy nem kempelni, hanem odafigyelni. Én. Kicsit megállni, körbenézni. Célozgatni, valahogy. Mindig azt hiszem, hogy te jössz itt lent, amikor... Szutyok. Nem tudom, de... Na mondtam, ennyi. Ez szép volt. Pontosság 100%. Most meg félrenyomtam, azt nem tudok venni fegyót. Ezért már vagy a tudok, de lassabban tudok odaérni. Na, befogytam. Jöjjön! Lőhetlek. Jó, hát eléggé messze vagyok a rajta. Ahonnan sniperezek. 5 minutes És remaining. 5 perc. Az 5 percet még felveszem videóra. Azt felrakod. Aha, leállítom, aztán újat veszek. Ezt a következő mapváltáskor. Én énekelem, nagyon szexi. Miért nem campelsz fel? Tuti hátul, amit buzik. De! Hacker. Nem vagyok az. Ja, nem. Tudok benne jó. De azért szép volt ma. És az nem volt olyan csúnya, de azért hack volt. Hack. Hack. Eléggé. Szeretem a hacket. És akkor bannozzák. Haha, elkecseg. Jó vagy te. Haha. Miért? Fúj, meg itt álljuk, tudod, én hülye vagyok. Ja. De nézőknek mondom. Várjál, nem biztos, hogy hallanak engem. Szokott ilyen lenni, hogy rossz az a mikrofonom videózáskor, azt nem szokott. Mi? Akkor majd később, majd borzizás közben elmondom, hogy lesz nyeremény. És mit kell csinálni? Mi lesz a nyeremény? Feliratkozó YouTube-on rám. Igen. És le kell írni kommentbe, aki akarja igazából, mert azt is figyelembe veszem. De nem kell feliratkozni. Leírod kommentbe mondjuk, hogy miért szereted a játékot, miért tetszik, meg ilyenek. Az ilyen alap dolgokat. Letírhatod oda, bárki. Aztán van egy szép számítás. 3 minutes Viszont azt nem remaining. akarom elmondani, mondjuk úgyse lesz szó, mert annyian biztosan kommentálnak, de elég érdekes, egyszerű, de érdekes a számítási módszerem, hogy Nyerhetek? választom ki, hogy ki nyeri meg. Hú! Fúj! Te olyan hacker vagy! Amúgy, hogyha hosszú lesz a videó, akkor úgyis levágom a végét. Jó. Hogy kell használni a Sony Vegas?
Az micsoda? Új. Kubinek is kérdezte tőle. De mondjuk tudom mi. Igen, az is olyan videó szerkesztő programszerűség. Nem? Mivel szerkesztett videóidot. Ott van! De bazd meg! De mindig, amikor meg akarom nyomni a lövést, akkor melyikre menjünk? A harmas. Az jó pálya. Az egyik legjobb. Akkor nem sokára beállítom a vidit. De olyan szépeket lövök. Nem? Hú, nem igaz! És ezt talál. De bazd meg, nem hiszem el megint! De ideges vagyok rád. Legyél. Hadd nyílak már kettőt, mert már nincs pénzem. De azért csetelek az interneten. Az a Facebook nem van nekem. Eljöttem. Legyél adminne. Kit? Engem. Én sem vagyok admin. Chase szerverre, nem? Nem baj. Már el a kékvét amúgy. A videóla. De olyan szép volt, Csak ebben nem? a hónapban már biztos nem fogom fizetni. 1 minute remaining. Nincs értelme fizetni most. Vettem egy Chase szervert, amikor arról volt szó, hogy Minecraft lesz. De vagy jó? Jó. Visszakapor 5-szörösen. Ha lenne. Mint akkor. De jó vagyok sniperbe. Shotgunnal hogy kinyújtám ugat fentről? Bazzeg, és így is elkövet! Nem hiszem el! 10, 9, De honnan jöttél te? 7, 6, Gyors, nem engedi, hogy menjek. 3, 2, 1. Áááá! Na csinálj! 25-ször nyertem.